180! Saját legjeit kell játszani Wright, az utóbbi időben nagyon rendben van fejben. Negyedik tripla. Ötödik! Már kezdenek felállni ott hátul a nézők. 180! Most azt hiszem talpra is ugranak. Jön a hetedik nyíl a Wrightnak. Jó! Nyolcadik! Ja! Kilencedik a kiszálló! Nem jó! Pedig már itt álltunk a Lacival a közvetítő helységbe. Szinte bocsánatot kért a közös. 140-es első kör Gary Anderson-tól. Ezt a szettet Peter Wright kezdte. 180! Remek játék. Az is benne van. Az is jó! A helyén. 180! No! Wrightot. A nyomás inkább most a nézőtérről jön, azt hiszem. Tripla 20 az is! Bedobja a nyolcadikat is! Nem igaz, már megint ugyanoda! Megint ugyanoda, mint az előző kísérleténél. Azt a mindenit! Még így is 50%-nál tart. Úgyhogy az meg egészen elképesztő teljesítmény. 180! Plaisier akár ezt egyébként le is pihenheti, neki nem kell kapkodnia. Számára a következőleg lesz a fontos, közben meg 180! Itt a hatodik is. Na nézzük a hetediket. Az Megvan! is jó. A nyolcadik! Az Megvan! is! Dupla 12! Hova? Hova? Fú, de nagyon akarta. És még mutatta is a végén, hogy ennyire dobtam mellé. Kilométerekkel mellé ment. Jézusom! De kár érte, pedig nagyon szépen összerakta ezt a leget. Tudását latba veti. Nagyon türelmesen játszik az északi. 180! Valamiért van egy olyan érzésem, hogy mindjárt jól folytatódik itt a történet. Megvan a negyedik. Megvan az ötödik. Ott a hatodik is. 180! Jó a hetedik! Jó A nyolcadik is dupla 12! Nem hiszem el! A kilencediket rontja Fangerven. Ilyen a világon nincsen. Bizony. Tényleg nagyon nem jellemző rá. Visszadobja? 180! Na Luis. Negyedik benne. Ötödik benne. 180! Na lássuk Luis. Jó a hetedik, tripla 19. Nagyon Az is jó! jó, dupla 12! Nincs meg! Na, ez is nagyon jó eddig. 180! Oda varázsolt Whitlock egyet. Negyedik. Ötödik. 180! Pároson Na most figyeljen mindenki, mert akár egy történelmi pillanatnak is szemtanúi lehetünk. Whitlock következik, a hetedik nyíl. Megvan! Megvan! Az is megvan! Jézus Isten! Milyen kicsi múlott! Milyen pici múlott az a 9 nyilas! És ne kellett volna fényképezni, Laci nem is hiszi el! 180! Gyűjtés, valami jótékonykodás ezzel kapcsolatban egyébként. Oda néz. Szállom még egyet! 180! A 141-re. Jó! Megvan! Az is jó! Mit csinált neki? Smith barátunk.
Hát így pont éjfélkor megdobhatta volna. Tényleg. Pontban éjfélkor. Várja, azért nem dobta meg, mert akkor nem tudtuk volna eldönteni, hogy melyik napon dobta. A mai nyereményjáték kérdésünk pedig az, hogy melyik női versenyző jutott a PDC VB-n a férfiak között a legjobb 32 közé. Ezen a mérkőzésen nem könnyű egy-egy gondolatot végig mondani. Főleg így, hogy a negyedik megvan. Az is ötödik is megvan. a helyén. Dobja a hatodikot is. 180. És ugye már a kerekítés megvan, egy helyre kellenek a triplák. Vangervennek jön a 7. nyila a triplára. Jó! Benne van! 8. A 8. is! Michael Smith. Igen, ugyanazt csinálta. 99-es átlagon Heta és 96-os átlagon Price. Emlékezhetünk, volt ilyen 83-as átlag Igen. is. Most bekezd 180-nal Gervin Price. Ott a negyedik nyíl a helyén. Meg az 5. is. És bedobja a 6-ot 180. is. Na látunk egy csodát a döntőlegben. Hátsó pályáról ráadásul. Jó! Megvan a 7. Az is jó! is! Hát ez nem egy... Járját, ez hihetetlen! Megdobhatta volna az 5. 9 nyilasát idén. Beszélgettünk Palival, megérkezett Pali is a helyszínre, és 180! És mi is ugye kértünk magunknak ennivalót, és Na. 180! Na most figyelj, most figyelj! Volt, megvan a 7. Ne! Igen! Na és akkor! Nem hiszem el! Egy pár milliméternyi. Ugye Souzának volt már 9 nyilasa ilyen European Touron. Vagy Európa bajnokság? Európa bajnoksága volt, amit Laci volt. közvetített 2020 januári óta várok egy 9 nyilas közvetítésre. Ez tényleg egy paraszthajszálon múlott. Sírni tudnék ilyenkor. De Williams ez nem nagyon zavarta meg, főleg, hogy ő kezd. 180! Kezd egy tökéletes körrel. Ugye lelátók. Igen. Ott a 4. nyíl, várjál. Az 5. is a helyén. És bedobja a 6-ot is! Na nézzük azt a 141-et, Louis Williams. Igen! Ott van a 7. nyíl! Kiejti a kezéből! Elnézést kér! Jaj. Ez már bejött. gyerünk! Azt hiszem Barneynak, vagy ha jól emlékszem, majdnem kiesett a kezéből. Irving Price-nak. Price-nak is. Kiejtette. Igen. Ott van a 8. Te jól alig! De közel volt pedig! Na most én is ugyanígy a kezemet beletemettem, az arcomat a kezembe, ugyanígy, mint Williams. De közel volt! Esetleg itt 2-2 lenne, akkor viszont nem döntőleg van, hanem megyünk tovább. Micsoda kezdés, 180! Egészen világbajnoki hangulatom lett, de ahhoz, hogy nyerjen, ahhoz neki is brékelnie kell egyet. 4. nyíl. Az is jó! 180! 141! Tripla 20! Tripla 19! Már megint kihagyják! Már megint kihagyják!